Tilosban mentek át a nők testemen, akár világvárosi zebrán. Talán szőlőlevézölt szemem volt a bíztató, talán cellacsikú ingem. Bőröm térképe lett csókok temetője és harapások sírköve tornyosult föléjük némi fogzománccal. Vitt a vonat, a busz, a lábam utánok, és hozott a szívem vissza az egykori lányok elé. A szem még az inget egyetlen fénykép őrzi közép-európai útlevélben, de az arcotokat a fanyar mosolyt, a jégbedermet kezeket, az integető lábakat, a jó lábakat, a rossz lábakat, a cigarettahegyeket, a füst a vágyban megpattanó kollégiumi vaságyakat, tanárnői albérleteket, közkönyvtárakat, kultúrotthonok zegzuk szobáit, egy kilátótorony néhány grádicsát, a hitvesi ágyakat, az úzmarás padokat, a turistaházakat, az ócska szállodák és teljesen idegen emberek, nem tudom, hogyan kerültem ide lakosztályait, őrzöm. Őrzöm örökkön örökké a szerelem térképei alatt vadportyázásokat, mert valamennyi ölelésből megmaradt valami az egyetlen öleléshez, az utolsó halálos szorításhoz. Elebegő ágyhoz, a kicsi asszony síráshoz, a gyerek síráshoz, valami kevés igazi, tiltott, befelé mosoly. Mikor hinnétek, hogy az a zöld szemű, lassan komoly férfi lett, akkor fog újból megjelenni s mint szintbádi méla órák homályán egy hintó oson, úgy jön a csókokat megköszönni, és cella ingét levetve testetek újra föllapozza. Vigyázzatok, hogy minden porcikátok, ahogy volt, úgy maradjon alabástrom, mert nem tudjátok sem a napot, sem az órát, sem a várost, sem a nótát, amikor ahol, amit éppen éneklünk, egy temetőben, vagy a túlvilágon távol. Márvány fogzománc világol bőröm minden pórusából. Éjszakában ezer csillag. Ringatózik. Schränke.